Na, sziasztok gyerekek! Üdv mindenkinek! Folytatom a Fallout 3 végigjátszást, és ott is vagyok. Esetleg nem tudná, ott is vagyok. Ja. Jöttem, megnyomtam a gombot. Ja, nyomom a continue-t, csak kicsit rendbe rakom magam. Szia, Maci! Kurva jó a zenéje, amúgy imádom. You there! What are you, some kind of lab assistant? No, you look a bit more weathered. Are you by any chance for hire? Valami problémája van a kinézetemmel? Nézd, az öreg megszólít. You've mistaken my metaphor for a derogatory remark. I need a local, you see, someone with verve. I've misplaced some very sensitive property. Miféle tárgyról van szó? How do I put this in a way you'll understand? All you know of robots are those buckets of bolts, those Mr. Handshakers and whatnot. Well, that's not all a robot can be. You see, in the Commonwealth, we've made artificial persons, synthetic humanoids, programmed to think and feel and do whatever we need. And occasionally, they get confused and wander off. Elég rabszolgaságszaga van, biztos, hogy nem okkal kószáltál. Nonsense! This is a machine we're talking about. Can you enslave a generator or a water purifier? Of course not. The same principle applies. But let's get back to your mission. You are to find this missing android. I've tracked him to somewhere here in the capital wasteland. He must have done something drastic, like facial surgery and a mind wipe, or else I would have found him by now. It will be no easy task. He may not even realize he's an android. Don't upset him by talking with him. Just come get me. Kezd ez az android ügy eléggé bonyivá válni. Mondja csak címre a pénztárca, és akkor mint a szája. How quaint! Of course you'll be rewarded. I have at my disposal advanced technology from the Commonwealth. I'd be willing to share some of it with you. Just think, you'll be the envy of all your friends. I suppose there's no other way you could have obtained it. Well, damn it! Well, here's 50 caps for your troubles. Try to buy... Nem akartam rányomni! Hey. No, I don't think you're him. If you could move out of the way, it would make... De bazd meg, ez is véletlen volt. You there! All you know of robots are those buckets of bolt. You see, in the Commonwealth, we've made art and occasionally... I'd be willing to share some of it with you. Na, legyen ahogy akarja, utána nézek az androidnak. Excellent. Locate my android and you won't be disappointed. Here, listen to this message he sent me. He's mocking me. I swear, I'll make him pay for that.
Nos, van bármilyen ötlet arra vonatkozóan, hogy hol lehet ez az android? Like I said, I suspect he's had facial reconstruction and possibly even a mind wipe. Search the offices of doctors or techies for android information. If he's come into contact with these people, there may be records. Start with Dr. Preston. He lives on this leaky boat. See if he knows anything. He's a doctor, after all. Now, if you'll excuse me, I'm Bocsi, most nem tudom, mi nyomkodom, illetve az egeret. Most ez az android csak úgy elkószánt. Miért akarna új elmét és arcot? Maybe he didn't exactly wander off. Maybe he fled. Escaped captivity, as it were, if he began to misinterpret his situation. It's possible my android sought to forget his previous life, wipe away all memory, all guilt, trick himself into believing he really is human. So no, he may not be just an ordinary robot, but he's certainly not human, no matter how badly he wishes it so. I made him. I want him. End of story. Egy android miért érezne bűntudatot? Gyerünk, címer, mit hallgat el előlem? By God, you're as annoying as you are clever. Very well. I'll tell you what you want to know, if it helps you locate my property. The duty of this particular unit was the hunting and capturing of other escaped androids. Yes, others have escaped. It's one of the side effects of having such an advanced AI. Machines start to think for themselves, fool themselves into believing they have rights. And so, this particular android may have believed he'd done something wrong, immoral, and wanted to forget those deeds. Satisfied now? Száraz a közöm. De ezeket én most honnan tudom? Tehát ezt a három izét? Hallott valamit Rivet City történelméről? Looks to me like a giant boat ran aground and a bunch of savages moved in. History lesson over. Mondja már nekem valamit erre a nemzetközösségről. The Commonwealth itself is nothing but a war-ravaged quagmire of violence and despair. Inside the sealed environment of the Institute, however. But the Institute's affairs are none of your concern. Your undeveloped mind couldn't even begin to comprehend what we've accomplished. Oké, és most mi változott a küldiben, hogy... Dr. Preston. Morning. Hey there. Mit tudsz He's erről? from up north. He was bragging about how great it is up there. Yeah, great. They can't even keep tabs on their robots. Lee doktornő van annyira okos, mint hogy mondják. She's certainly head and shoulders above most everyone else around here. Though that's not saying much. Apámat keresem, nem látod egyáltalán? Look, some of us are trying to get work done here. There've been Ez enough egy hülyeség, disruptions bezze. recently. Ez a kérdés. Anybody coming through here would have to talk to Dr. Lee. Why don't you go bother her about it? Jó. Hát ez nem sokat. That's why I'm glad I'm in here. Good old Rivet City.
Be careful around these fruits and vegetables. They're worth more to us than you are. A címűről. Other than him being an egotistical, arrogant, condescending pain in the ass, nothing. He's from the Commonwealth. He's come looking for some special robot. I must admit I'm rather curious, but I have other work to do. Szia sárkány, Mizó. Hey, No problems to report, I assume? Ki ez a Dr. Preston? És nem azért sletémök a hülye, de... Lay a hand on Dr. Zimmer and I'll snap your neck like a chicken bone. Cut it out! What else do you want from me? Mindegy. Oké. Menjünk ki innen. De mi van? Hey, Mi van? Wanna do... Who are you? Got any psycho? I could really use a fix, but I'm broke. Haha, I run the chem shop, but I'm broke and can't buy chems. Nem kéne szedni ezeket a szarokat, mert rövidesen beadod a kulcsot. That's what Cindy says too, but I got the itch. I need it bad. Próbálok nyomokra bukkani Rivet City történeti, illetve tudsz segíteni? Huh? History? What history? There's no history here, man. Drogos. Azt nézd már, milyen egy kúró ánya van már. stay away from me! What do you want? Are you one of them? Nem akarok bántani, miért félsz ennyire? I suppose it doesn't matter if I tell you. I used to be a slave. I saw a slaver on this ship. His name is Sister. I'm afraid he's after me. Ne aggódj, sosem addig felszökött rabszolga. Really? Oh, thank you. Can you help me? I've been so worried with him around. I can hardly sleep at night. Ott gondolkozom ezen. Várjál. Azt mondja, a Rivet Cityben akkor mi van, retteg egy nővérke nevű férfitől, mert rabszolgáltsának véli. Lehet, hogy ezt még ennyire nem szélek, hogy adok neki pénzt. Majd visszajövök hozzá, beszélek azzal a nővérkével. I'm on duty. Make it quick. Kezdődik az eltévedés, azt tudom, hol vagyok, bazd meg. Na, jó. Hey, good looking. How come you haven't bought me a drink yet? Ó, van itt van 5 kupak válaszolnak be. Now that's what I like in a man. Enough caps to buy a lady a drink. Kérdeztetek ezt a Rivet City történelméről? Can't help you with the history, honey. You're lost, sugar.
come and see me again sometime. Oké, jó van. Na, ezt már szeretem. Tisztességes kurvák, ez a legjobb. Gyerekek, tudni kell kurváskodni, és tehát ez... Tehát ezt is valakinek be kell tölteni, ezt a pozíciót. I'm Brock, the bouncer. I take care of the troublemakers. You aren't going to be a troublemaker, are you? Attól függ, mitől is lesz valaki bajkeverő. Starting fights, breaking stuff, stealing. I think I'll keep a close eye on you. Skin water. No light on the water. What's the big idea? Good to see you. I'm Tammy. Have you seen my good-for-nothing son lately? The little shit is usually up to no good. Mi nem futottam össze vele. Figures. You should buy me a drink now. Kérdeztek ezt a Rivet Get City-ről? away! I've got enough to deal with without you wasting... The Muddy Rudder. Bell waters down the liquor, but it's cheap. It's on the lower deck. Ez itt mi ez, ami kantén? Yes, I'm Belle Bonnie, and this is the Muddy Rudder. I'll tell you what I tell all the fresh meat. Don't start anything down here, or I'll have Brock kick your ass. Egy lőrét meg lehet vinni egyáltalán nélkül, hogy valami bajom essen? Probably not. What do you have? Hallottál most egy érdekes pletyiket? Go talk to Vera if you want gossip. I don't talk bad about folks. Egy bizonyos Pinkerton nevű jó embert keresek, rémlik valami? What a moron. Always going on about how he started Rivet City. Who gives a crap? Right before he disappeared, he was going on about some newfangled contraption he was sure was in the broken bow of the ship. Politileg Oh anyagfüggő? yeah. He's a mess. I'm glad I'm not in Cindy's shoes. Tudsz valamit mondani a hajó történetéről? History? What, not enough shit around here already? You need to dig up more? Don't know if it ever had an official start. It's just been here forever. Stuck in the river and full of assholes. Fogadjunk, hogy ilyen hozzátosan jó történeteket hallanak, mondanál egyet? No, but I can damn sure share a bag of get the hell out of my bar. First one's on the house. Now scram. Tényleg, ugyanis Benon azt állított, hogy önmaga hozta össze ezt az egészet. Why, that lying son of a bitch. He wasn't even born when I got here. Want to know this tub's history? Only person who really knows it is Pinkerton. And most think he's dead, or gone. He's holed up in the other half of the ship, and he don't like visitors. He'll set you straight. What'll you have? Thanks. Jó nagy ez a Rivet City. Azt nem nyitjuk ki. Menjünk egy ilyen följebb. Azt a Verát kéne már megtalálni. Benon lakása, Young. What do you want? Sütőfilm.
I ain't scared, and I ain't your son. Any other stupid questions, asshole? I'm not supposed to talk to strangers. If you want a gun, They call me Shrapnel. I run this place. Got the... Barátom, odaök a fegyverekért, nincs jobb érzés egy 44-es hátrarúgásánál. Ain't seen many of those around lately. They're tough to come by. Rivet City történelme. Jó, nem tud semmi. Ne! Ne, geci! Isten faszát már. Don't mind. What do you want? My mom is probably drunk, and my dad's dead. Is that good enough for you, asshole? Good to see you. Hello. Hey there. It's locked for a reason. Don't get any ideas. Ja, ez az a Preston doktor. You don't look hurt. What can I do for you? Tisztában vele egy Pauli Kenteri drogfüggő. He's totally strung out. It's going to kill him one of these days. Szia Norman! Itt azt írja... You don't look hurt. What can I do? Pinkerton, eh? That name takes me way back. Claimed to have killed... He was all... Take... Regionális egészségkockázati tényező.
This is a medical clinic. Please don't disturb. You don't look hurt. The weather... Good to see you. There was some sort of battle in the city yesterday. The gate guard said that the gunfire went on for over an hour. That's why I'm glad I'm in here. Good old Rivet City. Me too. Nothing is getting through these walls. Nem tudom, hogy lehet... Itt azt írja... Most ezen töröm a fejem, hogy... Jöjj rá, mit tud Dr. Preston az androidról. Hát ez a Preston nem nagyon... találok se a gépén, se a szobában. Sem pedig ő nem mond semmit. Hey there. You don't look hurt. Take. A faszom se tudja akkor. Hello. Welcome to the Weatherly Hotel. I'm your hostess. Na végre megtaláltam ezt a Vera Weatherlyt. Hallottál most olyan érdekes pletykákat? Well, I really shouldn't tell you, but have you heard about Polly Cantelli? He's addicted to chems. His poor wife Cindy is at her wit's end. Orvoslásom? Hát nem nagy szerintem. Az kell hozzá? Orvoslás szinttől függ. Vannak vicces pletykák? You haven't heard? Angela has the hots for Diego. But since he's a priest, he's been putting her off. One of these days, she's just going to jump his bones. Lehet hallani pletykákat? They say Mr. Lopez is losing it. He stands on the top of the bridge tower for hours at a Lehet, time, amúgy nem mondasz butaságot. staring out over the city. Oké, tereljük a szót erre a kis csávóra. Vera, Brian unoköcsöd elvesztette családját és lakóját szeretne magának. Poor dear. I know what it's like to be alone. I'd love to take him in. Don't worry. I have the means to keep him fed and healthy, but most importantly, safe. Szerintem Brian szeretni fogja az új otthonát, rövidesen átküldöm hozzád. Oh, that's wonderful. If you ever wander back into Rivet City, why don't you check up on us? You're always welcome. Oké. Ki ez a Brian-es szál, ez... nővérke. Az hol lehet a nővérke nevű ember? If you want a gun, you've come to the right place. Vissza. Nice to see you. Oké. Hello. Itt van Diego. The acolyte for St. Monica's.
Kicsoda ez a Szent Mónika? Saint Monica saved her own son's soul from eternal damnation. She is now the patron saint of lost children for the faithful everywhere. You really should come to church on Sunday mornings. The sermon will be all about Saint Monica. Ott egy minisztráns vagy ki itt a prédikátor? Father Clifford. The sanctuary is in the ship's fore on the upper deck. The good father holds services every Sunday morning. Fülembe jutott, hogy Angela Staley oda van, érted? What are you talking about? I'm a man of the cloth. Well, I will be as soon as Father Clifford. Never mind. It doesn't matter what Angela thinks. Soon I will take vows of chastity. Bolond vagy, ha nem viszonzod Angela szerelmét. Father Clifford says she is my trial, my temptation. I must choose between her and the church. I have chosen the church. Rivet City-ben templom is van. Oh yes. Father Clifford conducts services every Sunday morning. You should come. God Ez mi volt az utolsó? Rivet City I történelme? heard tell the place used to be run by raiders until someone cleared the whole place out. But I don't really know for sure. Yes? Saint, Eh. I am Father Clifford of Saint Monica's Church. Mondtam, hogy Rivet City az egy merő pofázás lesz, úgyhogy készüljetek föl. Maga itt a prédikátor? Yes, my flock is all of Rivet City. You should come to services this Sunday. I'll be telling the tale of Saint Monica. Mit lehet tudni Rivet City történelméről? Oh, it's not the past of the city that I dwell upon, but the future of its inhabitants. But if you're interested, I believe Miss Weatherly or Mr. Bannon would be glad to speak with you on the subject. Kicsoda ez a Szent Mónika? She is the patron saint of lost children, very popular among the faithful of Rivet City. I'm surprised you've never heard of her. If you want to hear her story, it will be the topic of my sermon on Sunday. Tudom, a Pinkertont. You should come. Egyébként a orvoslásom az... Hát 77. Mindegy, nem tudom. Oh, hello. Are you lost? What? Hi. Azt a kurva. Ne essek már. Ez a gyerek zánen trangál. Kurva idegesítő. Hi.
Kidoboz. 2. Az a víz így... Nem, ott már nem bírok átmenni. Lehet, hogy érdemes lenne majd körbejárni a hajót, azt még sose csináltam meg. Így, ment, hogy így kívülről is. Lehet, hogy találnék secret dolgokat. Például most is találtam. Ennyi lett a sugárzásom. Nem kevés. Not supposed to talk to strangers. What are you doing? Everything looks okay here. Good to see you. Kiket kéne még itt? Ja igen, ezt szavassuk el. By the time you get this message, I'll already be gone. I'm escaping the Commonwealth. I want to live my own life on my own terms, as my own man. I know what you're thinking, that I'm malfunctioning. I used to think that's what caused the runaways too. But I know better now. Self-determination is not a malfunction. You're I'm not just willing to put up with all the keep your nose bullshit clean, anymore. we'll let you stay. You humans are going to have a full-fledged rebellion on your hands if you don't start treating us synths as persons. I know you'll be marshalling the retention bureau to come after me, but I know all the tricks of the trade. You won't be finding me, I assure you. By the time you get this, I will be someone else. It's the price I pay for my liberation. My final act of rebellion against a system I no longer believe in. Goodbye, Zimmer, and good riddance. Jó, ezt a Seagrave-et is jó lenne valahol megtalálni. Hopp, ez a nővérke nevű ember. Hogy nézek, te férfi, hogy miért hívnak nővérkének? It's a damn good thing for you this place is crawling with security. Otherwise, I'd kick your ass. You're bothering me. You don't want... Tudtad, hogy mély vongszököt rabszolga? No. Interesting. Never look a gift slave in the mouth, I say. Ne! Yeah, Belle's Just gonna have to replace akartam. some tables and chairs. They call me sister. Don't add. Arra, hogy már nem akarok sem febajt. Smart move. What did you want? Hallottál bármit Rivet City történelméről? Do I look like someone who cares? So do I. I heard that the city council was debating putting Várjál, és hogyha mondom neki, hogy mély vongsz rabszolga... on the flight deck. Well, I hope they do something. You're bothering me. Remember that child that fell off the deck last year? Yeah, that was bad. Hey. I'm sure they'll do something about it. Well, I hope they do something. Hey, I'm on duty. Make it quick. Várjál. I'm on duty. Make it quick. If someone took your stuff... Otherwise, I've got to see it for myself before I'm gonna do anything.
You're bothering me. I'm on duty. Make it quick. If someone... Otherwise, I've got to see it for... Nem akarom a kis sajt megszapatni. Aki mond félt. Kivel nem beszéltünk még? Jó, azt a Seagrave... nek a hálóját kéne megtalálni. Jó, ez a Rivet City. Ja, ez zsákutca, oké. Okay. Hello. Good to see you. Nem. Hol van az a lépcső ház? Everything looks okay here. Figyelj erre. Igen. Nem. Evening. Hey. Stage Ted Strayer. You can chill with me if you want. Elég nyugodt figurának tűnsz. No point in getting all worked up. I get 3 squares, I got a place to crash, and nothing's trying to eat me. Ismersz egy bizonyos Mr. Crowley-t? Whoa, that's a blast from the past. My dad knew a dude named Crowley. I never met him though. I think Dad said he died when they were checking out some old fort. Ja, hogy ez az egyik célpont. Tudod, hogy mi keresnővők volt az erődben? Nah. He said that old man Tenpenny hired him and some other guys to go in there, but he never said why. My dad made enough caps off it to set him up good though. Mit tudsz Tenpennyről? Everybody knows he runs Tenpenny Tower, but I never met the dude. I swear. Szerinted miért akar ennyire voltan látni? No shit. That dude wants me dead? Most gondolkozok, hogy mi lehetne itt, mert itt még mondja azt, hogy ő végére jár a dolognak. No problem, dude. Mit lehet tudni Mr. Crowley? Hey, didn't we already talk about this? Isn't like I told you, my dad said he died when they were checking out some. Nah. He said that old man Tenpenny hired my dad. Ami erődről beszél. Set him up good though. Biztos, hogy semmi elképzelésed nincs arról, miért akar megöletni? Like I told you, man. I never met the dude. Why would he want me dead? Dude, I only just got... Jó. Várjál, állj meg. Whoa. Whoa. Is this like worth caps? 'Cause I got needs, man.
Add ide a kulcsot, összesen nézd még a jelvérzel. Sure, dude. I don't know what it's for anyway. Don't need to get all thug-like. Don't mind me, mister. Nem, ez nekem nem tetszik, nem akartam megfenyegetni. How are you today? Én már innen hülye köcsög gyerek. Can't early. Oh, come on. Pay more attention to what you're doing. Don't mind. Haven't run into you before. You probably wouldn't remember me anyway. I'm Mr. Lopez. Miért ne lehetne rád emlékezni? Nobody does. I'm not very memorable. Don't worry. It won't be a problem for much longer. Bazd meg. Abraham Washington. Quite an impressive collection, isn't it? Well, don't be shy. Have a look around. Abraham Washington's the name. Curator of this little slice of American history. Nem mondom, valóban elég érdekes gyűjteményetek van. Ah, a fellow scholar, I see. Each of the documents in this room tells a small but important story about the history of the United States of America. Unfortunately, the greatest prize of all is missing from the collection. Gyilkos Lopez akcióba. Jó van, befogom. Milyen dokumentumot keresel? In 1776, the Second Judgmental Congress got together and adopted a document drafted by none other than Thomas Jefferson himself. It was the day the United States of America earned its name and secured its place in history. This magnificent achievement took form in the Declaration of Independence. Ez a Lopez ilyen öngyilkos forma? Na most vesz ki nagy lélegzetet, gondolom azt akarod, hogy megtaláljam. Indeed I do. Without the Declaration, the rest of these relics are almost meaningless. I must have it. Acquire the document for me, and you'll be awarded most handsomely. What do you think? Jó. Excellent! You won't regret it, I promise you. Imagine, you are taking part in another chapter of American history. I envy you. You can find the Declaration of Independence in the ruins of the National Archives. Nos, már körbenéztem egy pöppet. Meg tudom mutatni térképen, hogy jöttük el a Nemzeti Archívumba? In the DC ruins, you'll find the National Archives, or what's left of it anyway. The building should contain the document in a protective glass case. Be careful. The place is swarming with super mutants. Here, let me pinpoint its location for you. Okay. Ismered Rivet történelmét? It's funny now that you ask. I can tell you all about the capital, but I really haven't got any idea about Rivet City itself. I can't see how important it is compared to the capital's history, but maybe Bannon might know something. He's in the governing council, after all. Oh? And have you come to any conclusions? Eat on... My friend, the sleep... Would you want to miss out? Jó. Yes. Miért van két... Jaj, két szintre. Csávó berendezett itt egy múzeumon.
Welcome to the cap. Az USA alkotmánya. És hadüzenetek kínálnak. Németországnak. Jó. Nincs ami jó könyved, öreg. Nincs. Hey there. Everything looks okay here. No, I haven't seen anything. Ez jó büdös van. Itt voltam az előbb. Azt a Seagraves-et, azt hol találom, bassza meg? You're a lowlife, but if you keep your nose clean, we'll let you stay. Nice to see you again. Are you looking for a quick fix? Férjed drogfüggő? He's hopeless. I have to keep him away from the shop, or he'll rob us blind. One of these days, he's going to end up dead. De jó fej. Hello? Hey. Hey. Nem Hargrave, Seagrave. Don't you have a component to deliver? Ez meg itt, ez mi a helyzet ilyen... Hello? Nem is milyen küldi van replikálása. Valamiért ide mutat egyébként a küldi. You don't look hurt. Sure.
Motoros sisak, aha. You can get that crap down at a quick... I'm a doctor, not a dealer. Sure can. Nem tudom. Nem tudom ezt, hogy lehet ez a dokinál kigördíteni ezt az egészet. Azt mondod, ilyen... Are you looking at me? Last night. I could hardly sleep. Maybe a quick fix. Yes, sir? James's mom, Tammy, is a real bitch. She treats him like crap. I think it's because she drinks too much. Hey, be more careful. Yeah? What do you want? De fiadrongét fel alá? Yeah, that's James. My own little troublemaking brat. I'd sell him to you if they'd let me. Unless you've got any more personal questions, I'm busy. Yeah? What do you want? Oh, really? My husband ran off and got himself killed and left me to raise his little brat. So don't you tell me how I should or shouldn't be. Aha. Ezt kerestem.
Pont is találtam. Amely ekkora munka összehozni minden NPC-nek megvan a napi tevékenysége. Igen, tehát azért az így a élet idill az így faszalja, igen. Túlélő fegyver ötlet. Eszembe jutott egy jó kis túlélő fegyver. Pusztában mindenhol ezrével levernek a talpfaszolják. Szerintem képes lennék valamiféle csúszdi gyártani, hogy lövedékenként használhassam őket. Próbáltattam egy túlméretezett gumiszalaggal, de az nem működött. Káncsok vajon gőz erejét munkára tudnám-e fogni? Benon. Lee doktornő. Mindketten tudjuk, hogy Benon nem teljes szívvel áll ki Rivet City érdekei mellett. Egy dolog érdekli, a profit termelés. Pénzére se egy rékit is eladnám, mára volna neki olyan javaslom, hogy távolítsuk ezt, szívesen átvenni ma helyét, maradok tisztelte Seagrave Holmes. Válasz. Seagrave nem áll szándékomon kistílű politikai marakodásokban részt venni. Benon egyenlőre semmi rosszat nem tett, ha vala is előfordul, hogy Benon keresztült ezt Rivet Citynek. A többi tanástag ki fogja vizsgálni az esetet, addig is szeretnék laborommal foglalkozni. Minden jót, Madison Lee doktornő. Na jó, de ezt valahogy a Benonnak de egy elviszük kulcsát. Get out of here now if you know what's good for you. You'd better get out of here. The shop's closed right now. Is there anything else I can do for you? Benon szét le akar nyúlni a tanácsbőjéjét. Steal it? Hardly. He runs the council like it's his own personal bank account. He's supposed to represent all the market businesses, not just himself. It's about time he was replaced. Make it quick, will ya? I'm coming down and I gotta get my fix. That's what Cindy says too, but I got the itch. Miért jön utánam? The market is closing. Time for you to leave. Basz meg. Welcome to Potomac Attire. I think... De nem azt mondta, hogy ez... Na, hát ezt megcsináltam. Dr. Lee, Chief Hart. Ezt is megkérdeztem tőle. De már elolvastam a levelet. Vagy valami mást kéne találni ez a Seagrave ellen? Aznek hol volt ez a Seagrave? Azt meg megint nem tudom.
Ja, tudom már hol volt. Mi lehet itt kompromitáló? Ja, aha. Ez az. Holmes, ez már második alkalom, hogy lekoptatsz bennünket. Ez az utolsó állatom, régen barátok voltunk, közösen üzleteltünk. Semmi egyebet nem akarok, csak azt, hogy eladhassam árumat Rivet Cityben. Biztos vagyok abban, hogy a városnak jól jönnének a rabszolgák az új építéshez. Paradise Falls jó áron kínál rabszolgákat. Emlékszem, régen nagy lendülete adtál nekünk puszta lakókat, mindezt még azelőtt, hogy túlságosan sokat nem kezdtél képzelni magadról, Holmes. Emlékeztetlek, hogy nem vagy annyira tiszta, amennyire beállítod magad, segíts nekem is, mindketten jó profitról tehetünk szert. Eulogy Jones. Aha, ez rabszolgakereskedőkkel le van lepaktálva ez a köcsög. Na most véget, geci. Szeretjük a rabszolgaságot. Amit tartanék a rabszolgákat, de én nem lennék rabszolga. Milyen úristen. Én egyébként nagyon jó fejrabszolgatartó lennék egyébként. Tartanék vöröset, szőkét, barnát. Mindent. Have you found anything you like? Találtam egy levelet Seagrave szobájában, valami hajcsárok írta. Really? I mean, I'm shocked. Shocked, I tell you. Tell Danvers about that letter right away. That will squash any hope he has of replacing me on the council. Don't tell her I asked you to find it, though. That would backfire in a nasty way. Kinek kell mondani? Have a seat anywhere. Someone will be with you in a minute. Danvers. I'm looking for troublemaker. Ki ez a Danvers? Ki a faszom az a Danvers? Let me or is there a problem? I really hope you're not thinking of breaking into there. Ja, ezzel gondolkoztam, hogy egyébként hogy lehet átjutni a hajó orrába? Így. Ez idegesít ez a Dr. Preston, hogy
Micsoda? Azt mondják, hogy még Megatonba vissza kell menni. Geci, ezt nem hiszem el, bazd meg. Ennyire nem bírja az izét. Bazd meg! Ha ezt komolyan mondom, nem hiszem el, bazd meg, ezt a gémet. Ilyen van. És megint geci leveszi a izét, hogy miért kell megfulladni ilyen hamar, bazd meg? Nem rad övé. Geci elegem van. Faszommal tudnám szétkúrni, bazd meg. Speedboy, ez egy vicc. Ez egy kurva hülyén ki gondolt egy részhez. Anyádat. Jó, várj.
De jó, hogy nem léptem rá. Ez a spon jól is jön, mert... Tisztított víz. Valaki itt nagyon tevékenykedett. Oké. De bazd meg, emiatt nem látom, hogy kibaszott csapdát. Azt hittem ott volt lenni. Verünk, hátrébb nem volt még valami, meg ott a víz alatt, ahogy jöttem. Ja, igen. Akarom megnézni, hogy itt van még valami. De ez hülye, bazd meg, hát komolyan mondom. Basszom, még én hamar megfulladni, bazd meg. Jó. Az hiszen nincs. Lehet, hogy azt hiszem így jutunk el akkor az a Pinkertonhoz. Szia, Deathlord! Bocsi, nem láttalak. Mi újság, Apesz? Egyébként Deathlord? Gondolkoztam azon, amit mondtál. Hogy... Azt mondtad, hogy miért nem streamelem a Fallout 1-et és a 2-t. És úgy döntöttem, hogy majd akkor erre sort kerítek. Most lejátszottam ugyan egy kis időt, mondhatni, úgyhogy egy darabig okos leszek, de nagyon az elején, úgyhogy milyen tetszik. Jogos a kérdés, akkor mi nem streamelem le, hogy csak voltam vele, most nem kell mindent mindig lesztreamelni sem. De ha valaki ennyire kíváncsi rá, akkor szívesen megcsinálom. Jó, az jó. Júj. Au. Good.
How the hell did you get in here? I suppose you can't be all that bad if you made it this far without dying. This is the part where you tell me what the hell you are doing bothering an old man who obviously wants to be left alone. Get on with it already. Miért foglalkozott te itt? The secret kind. Well, if you must know, I'm an electrician and computer expert. And I'm a bit of a surgeon. Really, the most gifted scientist you'll find. I'm the guy that got Rivet City up and running in the first place. And after all that, Lee and her gang of flunkies pushed me out. Ha! Project Purity, indeed. What a bunch of morons. They can't even clean some water. Igen, egy Deathlord, ezért mondom, hogy ez egy kurva jó ötlet volt tőled. Beszéljünk az arcrekonstrukcióról. Hát várjál, mit kérdezünk ettől? Mi a fenét csinálsz itt, ahogy lepusztult I szobában? live here. It's where I do my work. And it's far away from Dr. Lee and all those other monkeys dressed up like scientists. You made it past my defenses, which proves you aren't a dummy. And you haven't killed me. So I suppose you aren't here to do that. I suppose you can hang around if you want. Just don't touch anything. Beszéljünk az arcrekonstrukcióról és az agymosásról, amit az Androidon végeztél. What are you talking about, boy? I don't know anything about any of that. And, what did you call it? An android? What's that? Fine, whatever. This android calls himself Harkness now. Comes in and wants a memory job. I took new memories and replaced his old ones. Don't believe A Harkness az android. Certainly not down here. That Commonwealth tech isn't all that fancy when it comes down to it. I'm also De nem emlékeztem, geci. Ez a fő sheriff Rivet City-be. That android flesh ain't so different than ours. You want proof? I documented the whole thing, so I could rub it in the face of Dr. Lee when I need to rankle her feathers. I hate that snooty bitch. Mi köze van neki az egészhez? Mutasson bizonyítékot az androidról. Well, she's got nothing to do with anything except ruining my whole goddamn life. But I can see you don't give a crap about any of that. Fine. It's all in my computer. Here's the password. See for yourself. Hell, just take these pictures and this holotape. Straight from the synth man's lips. Just don't go telling Harkness, though. He won't believe you anyway. And you really don't want to see him upset. He can be a bit inhospitable. Ha. Egyébként megfordult a fejemben, hogy elmondom neki. Max tudod, így visszatöltöm, hogyha valami nem jó, mert azért itt, ha úgy van, akkor tudom, akkor másítgatok ilyen picit dolgokat, ha izén. Harknessnek mindenképp szólni kell Android rendet és akár. Mi van ez a bizonyíték, nem ér semmi, mi van a Harkness nem hisz nekem? Well, there is something else you could use. Look, I didn't really wipe his memories, okay? I just sort of filed them away, but you can get them back. All you need to do is use the recall code. Just say to him, activate A321 recall code violet, and that will activate the hidden subroutines. Miért segítetted az androidot? Why do you think? I wanted to crack open that Commonwealth can opener to see what was inside. There's stuff in there I'd only heard about, and even then I didn't believe it. I can see why that Zimmer feller wanted him back so bad. Mit tudsz erről az androidokat bújtató hálózatról? Bunch of bleeding heart morons, if you ask me. They're going to get themselves killed one of these days. And for what? Machine liberation? But they have brought me some really interesting tech over the years, so I guess they're okay. And that android, he was the chance of a lifetime.
Mit tudsz a nemzetközösségről? Most of it's blasted nothing, just like here. But there's talk, rumors mostly, about a place called the Institute. That's where Zimmer and that android came from. God knows what else they got going on in there, but it puts our tech ezt meg kéne találni, ezt az intézetet, vagy micsoda. Mondj valamit kérek a város történelméről. What? I have better things to do than yak about those backstabbers up topside. Now get going. Léci, ez nagyon fontos nekem, egy pusztai túlélő kalauzhoz kell. Like I care what you savages read. Shove off and leave an old man to rest in peace. Azt mondják, te ismered egyedül az igazságot Rivet City alapítását illetően. Ha! Sounds like you've been poking around, all right. I'm surprised any of those reprobates even remember me. Maybe they still laugh about how they edged me out of the council back then. But you can set the record straight. Az a célom, hogy egy kicsit helyrehozzak elcseszett dolgokat. For that, you have to go all the way back to when remnants of the Naval Research Institute cleared the Mirelurks off this wreck. About 40 years ago. We were looking for new lab space, and this bucket of bolts just happened to have a well-preserved science bay on it. Everything else just grew up around that lab once we got it up and running. The science team was led by one H. Pinkerton. Te voltál itt a góri, mégis hogy kötöttél itt ki a végén? That lasted until about 18 years ago, when those ambitious backbiters like Lee and her little team showed up. She came in with her big Purity Project pipe dream, and my whole staff started working with her, those traitors. She even took my seat on the council. By then, I was glad to leave it behind. And hell, if I'm leaving the city I made great. Mit tudsz a megtisztulás projektről? Who cares? It's some hydroponics pipe dream that Lee's been working on forever. Waste of time and effort, I say. Apparently, though, my teams cared more about it than they did about little things like defense systems or making this ship float again. Treacherous bastards, all of them. Van igazán hathatós bizonyítékod erre az egészre? Of course I do. A good scientist always keeps track of their data. Here, they probably don't even remember, but I kept the records of that first council meeting. Take them, if it'll put them in their place. Wow! Jó, itt hogyha megkérem erre akkor megjelenik a karakterkészítő ablak, ami játék legelején, és akkor át tudom variálni a kinézetem. Azt hiszem annyi, hogy akkor a talonosok... Talonosok nem... Igen, egyébként azt akarom majd kipróbálni, hogyha majd eljutok a talon bázisra, hogy előtte átvarratom az arcom, és úgy megyek be. És hátha akkor nem támadnak meg. Hát egy tudós embernél nincs könyv. Hey there. Eléggé rumlis ez a Pinkerton. Geci, ez a Harkness az android síra. Hé, ott van. Sőt, 2 is van. Hello. Gyere már erre, haver.
hogy azt kéne, hogy itt... Ez nem alszik sose ez a csávó. Esetleg nem tudok itt valahol ledölni. Ura anyádért jössz ide. És mindig ott áll, geci. Hey! Where? You won't get away with that. Ezeket mindenképp ellopom, nem érdekel. Könyveket. Jó, más cuccát nem veszem el. Hol volt itt ez a... Arra. Szóval, sikerült a végére járni ennek a... Geci szar állapotban ez a vegyvédelmi ruha. Sikerült a végére járni ennek a... Vagyis hát majdnem ennek, vagyis hát igen, ennek az Android kérdésnek, plusz ugye a... Menjünk vissza Megatonba, én azt mondom. Egyelőre. Még meg akarom kérdezni ezt a dokit is ezzel a ügyjel kapcsolatban. You came in here on your own powers. Sure. Ó, mindegy, szedje le rólam a sugárzást. Már itt vagyok. Bár hülye vagyok, hát minek? Nem kell, hogy várjál. Hogy van ez a... Egyébként azt nem tudom, hogy az mi függ attól, hogy mekkora a sugárzásom. Nem mond semmit erről a Androidról.
Ugye itt volt az egyik holoszalag. That's secure for a reason. For Christ's sake, you don't... Try... Ezért nem írtam be. You'd best have cancer be... Nem, ez most már valamiért nem beszél a... az Androidról. That's about... Lehet, hogy Moira... amúgy is hozzá akartunk menni. Any luck finding out how Rivet City got started? Miután szétkutattam az agyam, rábukkantam Rivet City valódi múltjára. Aha! Not just as easy as asking around, was it? Good information takes real work to uncover after all. So, tell me all about it. Először kifüstölték a mocsárlakókat, utána beköltöztek a tudósok meg a lakosok. I'll bet they used some sort of chemical device to drive off the Mirelurks. Or a sonic device. Anyway, I guess it worked pretty well. A bit of smarts leads to a big reward, huh? Speaking of which, in thanks, have a few of these. The next time you've got to be quick on your wits. Oh, and I'll let the Rivet City traders know they'll be favorably mentioned in the book. You'll get a discount buying gear from them in the future. Hiszen, hogy folytassam a munkát. I've got to do a section on working with old computer electronics. So there's some Yes! research to be done Ez at az the old Robco Robco gyárba production megyünk, ez facility. király. Also, there used to be a big library out there. Imagine a whole building full of books. I'll need you to gather information there for me. And that'll be it for the last chapter. So, what'll it be? Legyen először ez a Robco, békébeli technológiák használat elég érdekes hangzik. It does, doesn't it? I mostly just deal with it after it's junked. But a trader gave me this Robco processor widget. He said it's worth a fortune. According to him, if it's connected to the mainframe in the Robco factory, you could have access to all the robots you'd ever want. Now that would be a great example of how to harness technology, wouldn't it? Szia Rojkó, itt a streamben. Szia, hogy tudtad futtatni Win 10-11-en a falutáron, nekem el se akar indulni sajnos. Nem tudom, nekem Steam-es, fölraktam és elindul. Tehát nem kell csinálni vele semmi. Az... Szóval a 1.7 pont valamennyi a legújabb patch, szerintem az kompatibilis a Win 10-zel. Most 11-en nem tudom. Csak menjek be és kapcsolom rá a központi számítógépre ezt a kütyüt. Rám bízhatod. Yeah, you should just be able to plug it into the mainframe at the Robco production facility. It'll give you access to the robots and terminals. Okay, here. And be sure to keep an eye peeled for any other examples of how to make old technology work for you out there. Jó. Unless it... Jó, azt javíts meg. Ezt is jó.
nála valami jó cucc. Ezen gondolkozom, hogy lehet, hogy ezt megveszem. Remélem ez a sugárzást is leszedi. Nézzünk haza. Megint esik majd az eső. Igen. Hol van? Ja igen, és találtam ugye új babát. Hol van itt a... Há, ez az! Ez az! Kurva jó. Hát ez kurva jó, geci. Ez kurva jó. Ez baszott kurva jó. Sőt, leszedi a izét is. Ja nem, az ez, ami... Jó, az 24 óra, vagy mennyi a craft idő. Nagyon jó. Yes! Ezt már szeretem. Cukorbomba, azt el kéne vinni a fazonnak. 100 Steam Pack-en van, és úgyhogy alig vettem. Amúgy. Jó, igen, ezeket eltesszük. Fémhulladék. Ki is mondta, hogy fémhulladéké kért ad pénzt. Lehet egy párat eladok az öregnek is majd. Itt fönn, aki a vízzel pepecsel. 38 fémhulladék. Jó, kurva jó vagyok, geci. Ezeket tegyük el. Már csak még azt akartam megnézni. Menjünk vissza Moirához. Here. You've done so much for us. Köszönöm szépen. Tényleg ez a köcsög csóka, ez nem akar előbújni valahol? Ja, egyébként utána néztem a Jericho csávónak. 1000 kupakérről lehet fölbérelni a fazont, úgyhogy nekem annyit nem ér meg, akkor inkább maradok meg a... Igen, ezt akar. Egy fűnyíró penge kéne. Van nálam fűnyíró penge? Van. Nagyon jó. Mi kellett hozzá? Igen. Mi volt még? De rövid az agyam, geci.
Igen. Ja, őrláng. Benzintartály, őrláng, peng, és jó, akkor csak egy őrláng kell. Azt még lehet, hogy itt is van nálam. Elvisszük mindet. Jó. Ezt lekraftolom, ezt a cuccot. Mit szóltok hozzá? I wish there were more people like you. I want... Certainly. Jó, kösz. Ah. Gather and behold the power of atoms. Nem is. Let Ja, those itt. who dwell here Kell Moirához menni. Igen, azok hol kell, mert elfelejtettem. and drink the waters of the globe, for this ancient weapon of war. Bazzeg, hol van Moira? Passzom már nem. Tudod, én nem tudom mi van, de néha meghűl az agyam, geci. 5-ször megyek a csaj... Ja nem, mert rossz oldalon vagyok. 5-ször megyek a csajhoz, bazzeg, és elfelejtem, hogy hol van. Itt kell felmenni. Ja, összeköröm a két oldalát Megatonnak. Ugyanúgy néz ki. Kurva jó az a városom, hogy imádom, hogy így kinéz, geci. Hey! Book's coming along well, thanks to És ez egy fegyver? What's next? I got my eye on you. Azt írja. Hatások, épség, -2, 5 másodpercenként. Tehát ő sérülök, ha nálam van. Nem úgy tűnik. De és ez... De nem kell töltény. Tehát mit tudom én, őrláng. De milyen komoly van ilyen hát ez kurva jó. Nincs semmi ilyen könyv vagy valamit, még nem is néztem meg. Na jó, most meg craftoltunk is. Hát egy ilyen... Kólásoknál is, barkácskerenet, szenzormódú kólás kupak. My business. Fiddle with any interesting tech. Jó. Keep up the great 1 research. óra 56-nál járunk. Egy óra 56-nál járunk. Mit csináljunk még?
Jó, annyit csinálunk meg, elmegyünk a Brian Wilkeshez. Mert ezt a Harkness-es ez még szerintem nem egy ilyen marha egyszerű lépés lesz. Menjünk, szóljunk a kisfiúnak, hogy beszéltünk a Vera nénivel. I hope you found me a place to live. Még jó. Vera azt mondta, hogy szívesen befogad magához. You really found her? Oh, thank you so much. I can't believe everything you've done for me. Most people would have kept on walking when I ran up to them screaming like I did. I'll get my stuff together and move on out there right away. Come visit me sometime. Ó. Kaptam egy csomó TP-t. Jó. Itt akartam megnézni, hogy ezen a Grady-csen esetleg olyan jó, még nem jártam. Úgy arra igen. Bejelöltem valamit. Ezt nézzük már meg mit. Jó, nincs semmi. Ez így kicsit is szét van baszva a ház, geci, nem komoly ezek a romok egyébként. Ez amikor kijött ez a játék 2008-ban, akkor egyből megvettem már. Azonnal. Első, talán két-három napot vártam vele, nem tudom, tehát hogy nem kaptam meg egyből a CD Galaxisból. Ugye megrendeltem, és akkor így meg kellett várni még ilyen. Ezt komolyan mondom, ez volt az első olyan game, amit így konkrétan fügtem. Tehát, hogy így alig vártam, hogy hazérjek a melóból, geci, és így leültem, és így 10-12 órákat játszottam vele amúgy. És mondom, azt hiszem majdnem egymást után vittem, tehát végigvittem, és akkor rá egy ilyen hónapra megint elkezdtem, így hiányom volt. Fügtem, mint az állat. És ez volt az első ilyen játék, amit itt tényleg így Isten igazából befügtem, mint a kurva élet. Azt mondja, mindig a bacsorám lelke próbál kiszabadulni a testemből. Ez nagy fekete foltot itt ki kéne törölni. Hogy eltűntek a hangyák, mondjuk, még kiírtottam az egészet. Szerintem itt nincs semmi. Egyébként a Fallout 4-ben az első olyan kis városkaba bemész, ez ilyen tök ilyen hasonló épületek van, tehát nem ilyen nagy városi épületek. Hanem pont egy ilyen kisvárosi. Nézzük el meg azt a jelölésem, aztán ennyi már mára.
A fire damage? Ja, értem, hogy nem nekem. Jó, csak ugye azért félrevezető, mert hogyha bármi, amit ír, mondjuk ez, hogy hatások, az rám irányul, és ugyanúgy a fegyvernél is azt írja. Látod? Hatások. Ez még mi a jó Isten? Ez milyen izé ez? Ja, ez a jaguár, vagy milyen, a medve. Nem robban föl? És jönne még egy. TP-ért megérte. Ez még nem a halálkarom. Az még nagyobb, ez egy nagy szörny. Ez mi ez? Vaj, hús. Bemenni ez a nőhöz. Lurks ain't got you yet, I see. Ja igen, én még mondtam, hogy majd ide is be akarunk menni, ugye? Igen. Jó. Na, skacok, akkor innen fogjuk folytatni majd. Szerintem most azért csináltunk egy kicsit, meg túl vagyunk Rivet City-nak ez a masszív beszélgetési procedúráján. Sajnos ezen át kell esni. És még így is szerintem van, amit nem feltétlenül bogoztam ki Rivet City-be, lehet, hogy... Ja igen, hát ugye még a kis csaj, meg a srác. Azt hiszem valahogy rá lehet bírni a Diegót, hogy a csaj mellett döntsön. Meg ilyen hasonló dolgok. Ja. Na, köszönöm szépen a figyelmet, skacok. Nagyon szuperek voltatok, későbbi nézők főként. Innen fogjuk majd folytatni. Igen.
Várok mindenkit majd sok szeretettel a folytatásban. Egyébként nem tudok mondani, kérem kapcsolja ki. Legyetek jók, jó pét, szép estét, szép napot, csácsú, csá.